Ágajárás. Kagasságok. Részletek. Szeretném, ha mindenki szeretne. Postás, az eladó, az autóbuszvezető, szomszéd és az igazgató bácsi. De csak átnéznek rajtam. Vagy veszekednek velem. Néha az az érzésem, hogy az egész világ haragban van egymással. Nem szeretem azokat a felnőtteket, úgy kezelik a kamaszkorot, mint egy lábon kiadott gyermekbetegséget. Szüleim rólam tömören, egyik fölénbe másikról falra hánygolsok. Akármit csinálok rossz, ha tűnődve elmerészek, tétlen napok vagyok. Ha teszek-veszek, sosem csodálások. A vélemény mondok nekem semmi se jó, ha hallgatok, nincs ítéletem. Nem értem a szüleimet. Ha mindent olyan jól tudnak, miért jön a tanácstalanok? De hát miért? Kérdezte anyám. Csak. Feleltem és vállat voltam. Nem értelek. Rázta fejét és sírni kezdett. Az anyák csak addig értik a gyerekéket, amíg azok nem tudnak beszélni. Van neked eszményképed? Kérdezte apa. És várt, hát azt mondom. De én a tükör. Felnőttekben azt nem bírom, hogy olyan fontoskodnak, meg vannak győződve arról, hogy nélkül összetetlenek. Mindent értem csinálnak, de semmit sem velem. Felnőttek ritkán nevetnek, mi is csak röhögök. Talán azért, mert röhögni minden lehet, nevetni pedig csak valami. A felnőttek szövegelnek, de ehhez nem értesz, majd egyszer megtudod, hogyha majd annyi idős leszel, mint én. Akkor mi lesz? Én fogom ezeket mondani a gyerekemnek. Az a fontos, hogy megtaláld önmagad, mondja István bácsi a pszichológus. Ennyit én is tudok, azt mondja meg, hol kerestem. Nem tudom pontosan kifejezni, amit érzek. Ezért vagy hallgatok, vagy azt mondom, amit mindenki mond. Így remélem, hogy megértenek. Mindenki sírt, senki nem ér. Halasztatatlan érvonat bűk van. Csak a dívik jól kint csendesen alakban. Vele lehetne beszélni.